Sziasztok, gondoltam csak még egy színszórós videót, mert hát hogy mondjam, olyan nem igazából csak kritika volt az egész. Csináltam egy szuperhőst. Igen, tök szép lett. Tovább is haladtam az egészben, meg igazából most igazából mission fogok megcsinálni. Lehet nem hallottok semmit. Ez a kibaszott óra zengik mellettem. No time. What for? Fine. Hát jó kis telefonbeszélgetés volt. Van itt van egy elsüllyedt hajó. Nem tudom, máskor megkeresem. Jézus, ezek a trükkök. Jó kis Lidl. Miért kezdett ez engem elkörözni? Nem is figyeltem. Na, halljál meg. Ennyi. Na, hol van Zimus? Jó, akkor egy szaltóval lemegyünk. Hoppá. Nyit. Zsír. Az igen, nem érdekel. Anyád! Menő. Na szóval mit kell csinálni? Ki kell menni. De merre? Mi a faszom ezek a halak, te Jézus! Te jó ég, boom! Véletlen volt, bocsi. Dúr. Ó, nem wardrobe, menj majd innen. Én ki akarok innen menni? Ki kell menni? Tudja a fasz, mi arhákot kell csinálni? Ti jó éj! Ti jó éj! Ne üvölts már! Kölyök. Le kell menni? Mi a rák ez a hely? Ti jó éj! Ja, itt van, ja! Tak! Ti jó éj, mit kell csinálni? Ennyi volt a mission? Faszom, és ezért ide jöttem. És szét is jazztem baszki az izé, repülőmet. Why? So you can suggest more hookers that'll try to kill us? It's a common problem, I'm sure. Mind filling me in? Better be worth it. Ezek soha nem köszönnek el egymástól csezzen. Mekkora spanok lehetnek, bazd meg. Na mindegy. Az istenit. Kocsok. Mi a... Na nem ám, mi akadtam el? Ti jó éj. Ti jó éj. Ti jó éj. Jahi. Goofy, jahi. Na. Megcsináltam. Saints Row, igen, vágjuk. Mi a f... ez? Bla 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 bla. Nem, izgi mission legyen. Fassa is most tölt. Ott egy Jóni a balsó felső sarokban, már nem látjátok. Te jó ég! Te jó ég! Hogy nézek? De jó ég, bazd meg, ezt meg kellett volna nézni ezt a videót. Ezt a szart!
Na jó, menjünk. Ja, itt jó, mi van veled? Részeg vagy, fiam? Nincs fegyom. Ja, de van. Belerakom a seggükamba a fegyvereket. Legalább easy mission. Naha. De jó. Hogy lötyöket a herimbe. Oh, hello! Azaz, hányjál? Pussos. Te jó ég, dildo! Te jó ég, ezek mivel? Jézusom! Mi ez a dildo itt rajtuk? Csak nekem jönnek? Mi az? Mi brokival itt támadnak? Mekkora arcok? Te jó ég! Itt már voltam, itt már volt egy mission. Az Isten, itt már, állj már fel, pucér! Yo, hey. He's got everything wrong. You have more of this stuff, right? Hogy rakja már hátára a fegyvert? Nincs rajta semmi. Júj! És ez nem fáj neki. Na, vissza, gyön, bum! This is what it's like to be Nem megsimogattam a fejét a herémben. Kis pócak. Zimos, menj már innen. Menj már a faszomba. Júj! Beleszagolt a herémbe. Pierce has gotta try this. Na go. Pucér vagyok, nem tudok kimenni. A faszom a szádba beleverem. Vigyázz, Zima, vigyázz, mi a fasz lősz? Menj már innen! Menj már innen el! Na. Hogy menjek én oda? Lent? Pöcsöresés. Hagyjatok, nem lövök le senkit, békével vagyok. Jó, csak ezt. Nem is erre. Az Isten, itt már erre kell menni. Hát erre már itt jöttek hatalmi. Na. Ugrás! Anyás milyen szaltótól. I mean, this just feels right. Yo, way! Mi ez a hely? Yo, way! Yo, way! Ó, ez kell. Hogy belövik a seggedet. Csináld már gyorsabban. Dur. Ennyi. Na, töltsünk. Egy kicsit mindig be vagyunk tépve. Na, menj innen! Boom! Na csak takarodj innen. Nem erre kell, akkor miért vagy nyitva egy ajtó? Megint itt van. Hogy fejbe kúrtak. Dur. Jó, hello! Awesome! I gotta watch something. Ez mi volt? Na jó, ezt nem láttam. You know you're never gonna get me like this again. Ha bazzak, hol van még kaptárban, bazzak, farágban. Na, ez egy lift? Nem. Jó, hey, hol vagyok? Here az álba beleveri. Punch. Na, hagyja nekem a szádba a kukimat. Nem? Kinek? Valakinek bele akarom rakni pedig. Köszönöm. Na merre? Menj már! Faszom a szádba beleverem mindjárt. Hülye szar. Nem tudom mi a... Aj, várjatok már. Faszomat ebbe a szarba. Na, az az. Csak ezt kell kinyitni, ez a szejteti, hát a szejt veri. Segítek. Na menjünk innen el. Jó, hey! Ezen van páncél. Na jó, grányó. Még egy grányó. Úristen! Ennyi voltak a fegyverekkel, menjünk. Na.
De most tényleg, most komoly, most tényleg 2 gránát volt az ember. Mekkora ember, bazd meg, mekkora ember. Megint ottan. Ennyi volt a mission, Pinks of House Down. Ó, és ez a safe house lett. Na jó van, lesznek még videók erről, sziasztok!